A mai nap folyamán Vladika Sándor barátommal közösen horgászunk a Hortobágyi Halgazdaság Óhati 3-as horgásztaván. Sándor a haldorádó és a bágyöme termékek Ukrajnában élő teszthorgásza. Mi már nem először horgászunk veled együtt, Gábor. Sőt, erről film is készült, amit Prélbicsibe, Ukrajnába forgattunk együtt. Arra a horgászatra mindig szívesen emlékszem vissza, az egy fantasztikus élményekkel teli nap volt. Nem csak azért, mert jól megvertelek benneteket, hát igen, hiszen dupla annyit fogtam, mint ti ketten együttvéve. Nyilván a mai horgászatnak nem feltétlenül ez a célja, hogy ma is vendéglátóként jól megverjelek téged, hanem az, hogy olyan hasznos praktikákat mutassunk be, amelyek a felmelegedő vízben, a nagy távolságú, nagy pontyhorgászatnál jól működhetnek, nem csak itt, hanem minden ehhez hasonló jellegű vizen. Eddig ez a horgászat nagyon jól sikerül. Tipikus szeszélyes tavaszi időjárás sikerült kifogni, akkor a reggel, ahogy megérkeztünk, minden ruhánkat magunkra kellett venni, és annak ellenére, hogy én hátszélben ülök, egy a szélcsatornába kerültem, amely során a szél úgy átrovog rajtam, hogy majd lefújta a fejemet, meg a fülemet, úgyhogy még ezt a félsátat is felállítottam annak érdekébe, hogy egy kicsit a hőérzetem javuljon. Délutánra már lényegesen melegebbet mond, melegebbet jósol a meteorológia, akár 20 Celsius fokot is elérheti, hát nagyon bízunk benne, hogy ez be fog teljesülni, mert különben itt vagyunk meg a vízparton. Nézd! És ebben a pillanatban megszólalt a nyeletőfék, és forog az első hal. Ez nem is lesz szám rossz hal. Tudom, Sanyi, hogy te vagy a vendég, és neked kellett volna fogni az első halat, de nem tehetek róla, hogy elhúzta. Nem haragszol rám? Nem. Hát látom. Most te a halnak az ukkós, Sanyi, vagy nekem? Segítsek meg, Mariken? Megköszönöm. Íme a reggel első pontja. Soha rosszabb kezdést. A mai baráti horgászat egyik célja, hogy megtudjuk, hogy melyik végszerék a hatékonyabb ezen a vízterületen. Sanyi lényegesen többet horgászott itt az elmúlt években, mint én, sőt jó néhány horgászversenyen is részt vett, nem is akármilyen eredménnyel, és megtapasztalta azt, hogy a pelletfégyel kosárral kombinált
Féder végszelék, tehát a nagy gombócos, nagy mennyiségű etetőanyaggal kombinált végszelék sokkal előbb ad halat, mint a kis mennyiséget bejutató metódféderkosaras végszelékek. Én viszont az utóbbi időben szinte kizárólag csak fletkosárral kombinált végszelékekkel horgászom, és bármilyen vízterületen a legkisebbtől a legnagyobbig mindenféle halat meg tudok ezzel fogni. Nem hiszem el azt, hogy nem tudom méltó módon fölvenni a versenyt Sanyival, és ne tudnék annyi halat fogni, mint ő a pelletféderkosaras végszelékkel. Nyilván a horgászat végére kiderül, és hogy még különösen érdekes, úgy akarjuk ezt a horgászatot megoldani, hogy semmiféle alapozó etetést nem végzünk. Nincs koncentrált etetés, kereső horgászattal, tulajdonképpen az előttünk található vízterületet össze-vissza dobálva próbáljuk meghorgászni. Azért érdekes ez, mert itt különösen népszerű a boilis technika, ahol a nagy mennyiségű csalogatanyaggal próbálják egy adott helyre koncentrálni a halakat, és a későbbiek folyamán megfogni. Érdekes végeredményre számíthatunk remélhetőleg. Sanyi, van nálad halszámláló? Az sajnos nincs, otthon maradt a versenyládába. Jó helyen van, ugyanígy jártam én is, nekem sincs semmi, amivel tudnánk számolni a halat, vagy talán mégis van egy ötletem. Van itt nálam 2 pohár, mi lenne, hogyha ezekbe gyűjtenénk különböző színű peleteket. Te leszel a rossz fiú, barna, én meg a jó fiú, a fehér színű. Gondoltam. És akkor ebből teszünk egy-egy darabot, minden egyes kifogott ponty után, csak a pontyokat számláljuk, jó? Oké. És akkor belepottyintunk egy peletet. Ezt most dobtam be. Dobjad, Sanyi. Pöcögte ki. Botot, Sanyi! Sanyi, vissza botodat! Ez már ideje volt. Melyiken van a kapás? Ezen. Nem, a másikon. Jó, a bottartód. Az éjhalom meg itt van már a part előtt. Na, csak megvan. Egy meg. Hát mennyit akartál? 2-t akartál egyszerre? Azt a mindenit mekkora. Sanyi, ez nagyon komoly hal. Igen? Aha. Oho. Az igen. Azt a mindenit. És a boilisok is így fogják? Álmukba. Nem? Azt mondod, hogy nem fogják így? Nem. Nyáron esetleg. Igen? Ők nem horgásznak édesannásszal. Mind a 2 boton egyszer volt kapásra az előbb? Jól láttam, azért borult fel az állvány. Igen, elhúztam mind a 2-t, de sajnos csak az egyiket sikerült megakasztani. A másik megleipett. Jó, hát tudom, hogy próbálod duplán szedve a lépéseket utolérni engem.
Hát igen. Egyenlőre nem nagyon megy, de rajta vagyok. Hosszú még a nap. Jaj, hát ez az enyémnek a gyereke. A fia. Hú, hallod, az így komolyan ez a két hal. Igen. Még ha meg lett volna a harmadik is nekem, akkor nem tudom, hogy fogtuk volna. Így is tökéletes. Igen. Az érzem, hogy bőven 10 fölötti, amit most a kezemben tarthatok. Ez egy kicsivel kisebb, de nem baj, majd a következő az 10 pluszos lesz. Gyönyörű, szép halak. Van egy nagyon érdekes tapasztalat, amely már itt az elején szerintem egyértelműen kirajzolódik, az pedig nem más, mint az első végszerelék, amely eddig érintetlen maradt. Egy kisméretű fluometod wafter csalival van csalizva. Míg ez a végszerelék annyiban különbözik tőle, hogy egy nagyobb méretű horoggal és nagyobb méretű csalival van ellátva. És ez nem más, mint a fluo oldódó levegő édesananász felett, abból is a kisebbik, a 12-es. Az eredetőanyag az ugyanaz, 2 lépcsőben töltöm meg a kosarat. Először jó masszívan, tömören megtöltöm egy rétegben, majd belehelyezem a töltőszerszámba a csalit, és erre teszek újabb egy réteg eredetőanyagot, amit megízesítek. Íme bevetésre váró végszerelék. Az a megdöbbentő, hogy talán 3 percet dobtam be ezt a végszereléket. A metódféle horgászatnak a sajátosság egyébként, hogyha jó helyre kerül a végszerelék, nagyon gyorsan elhúzza a hal. Hát ez történt most is. És nagyon látványos, hogy 4 megakasztott halból mind a 4 a jobboldali botomra érkezett, ami a nagy horog és a nagy csali van. A másik végszerelék, amely kicsi horoggal, kicsi csalival van ellátva, eddig egyetlen egy kapás maradt még. Nem kérdés, azt is mielőbb le kell cserélnem. Köszönöm Sanyi a segítségedet. Egy fehéret dobjál oda, légy szíves, mert... Okay, megdobok. Brutálisan jól indul ez a horgászat. Volt egy elképzelésünk, na de az, hogy ilyen méretű, ilyen átlagsúlyú halakat fogunk mindjárt itt a horgászat elején, hát ez minden várakozást felülmúl. Gábor, figyeld! Köszi. Te jössz, Sanyi? Kicsi horog, kicsi csali, szia! Te már nem kell lesz. Nagyobb horog, nagyobb csali. Ez majd megmutatja, hogy milyen halak laknak a vízben. Itt az újabb hal, és ez is nagy testűnek ígérkezik. Ezért is szeretem ezt az Óhati 3-as tavat. Még ha bojlisok körében nagyon népszerű, de a féder technikával is, a kellő féder technikával itt nagyon jókat lehet horgászni, sőt, sokszor jobbat, mint a bojlis technikával. Nagyon sok nagy testű hal lakja. Erre a kapásra most 20 percig kellett várni, hogy elhúzza. Ez a hal most a csilisfahéj oldadó pelletre jött. Kénytelen voltam váltani az édes ananászról. Lehet összefüggésben van azzal, hogy a nap már elég magasan van, és most már tompább színű csalik kell nekik, de kiderül.
Ebben az évben már nem először horgászom itt, és kitapasztaltam, hogy van 2 keverék, ami brutálisan jól működik. Ezért is ajánlottam Gábornak, hogy használjuk ezen a horgászaton őket. Íme itt az egyik bekeverve. Ez egy nagy halas tartalmas keverék, meg is mutatom miből áll. Top Method Feeder brutál léveretetőanyag, Method Fit pellet, brutális máj, és az újdonság a Ready Method pellet chilis ízesítésben. És az egészet spéci additív fűszeres vörös májjal öntöttem le. Hú, ez egy brutálisan intenzív keverék. Nagyon bejön az itteni nagytestű halaknak. Amit ehhez hozzátennék még, hogy ennek a Chili Ready Method pelletnek az egyik ötletadója én voltam, mivel Ukrajnában ez a chilis fűszeres ízvilág nagyon menő. Minden horgászat sikere az apró részletekben rejlik. Sikerült fognom 4 darab halat édesananász fluoroldódó levegőpelettel, de viszont az utóbbi 1 órában nem volt kapásom. Sanyi mondta, hogy chilis fahéj fluoroldódó levegő pelettel fogta az előző halát, föltettem, és az első dobásra 2 percre a bedobás után ez a hal akadt a horgomra. Tehát folyamatosan kell és érdemes is változtatni, mert ilyen szép halak hálálják meg. A második, ez egy klasszikus keverék, egy kis újdonság a fejtuningol. Az újdonság pedig a Haldorado Big Fit C6-os kárpellet fűszeres kolbász ízesítésben. Az alapját pedig a régi jó ismert magyar betyár, pelletes fekete és a Record Carb Stick Mix Black Squid ízesítés alkotják. Ebből a C6-os pelletből tettem bőven a keverékbe. Ez teszi igazán nagyhalas keverékké. Megyek, Sanyi, mindjárt segítek, jó? Aha, szép tükörponty. Ez is megvan, csapd bele. Ügyes vagy, barátom. Na, maladjet. Köszönöm. Nem, spasibo. Ja, maladjet, ugye azt jelenti, hogy ügyes vagy. Igen. Szépen zárkózó fölfele. Sziasztok. Na, szia! Poká. De jó peca, jó az idő, süt a nap, ezt nagyon élvezem. Hadd mutassak egy érdekes dolgot. Merek a tónak a vizéből, pont annyit, hogy az akváriumot meg tudjam tölteni. Hát jól látszódik, hogy nem egy tiszta víz, az átláthatósága talán
hát egy 20 cm, ha lehet jó esetben, és ebbe a vízbe fogom beletenni az előbb megtöltött kosaramat. Nem sok minden látszódik, de talán a lényeg pont kivehető lesz. Itt látható, hogy az eredetőanyag, ahogy kioldódik a kosárból, szinte, hát ugye elképzelve a mederfeneket, összeolvad annak színével, viszont ami kifejezetten jól látszódik, még ebben a zavaros vízben is, az nem más, mint a csali. Biztos veszem, hogy nem csak a csalinak a felhajtó ereje, nem csak annak az íze, hanem a színe is kardinális. Ez a mai nap folyamán is egyértelműen bebizonyosodott. Ebben a zavaros vízben ez a szín tökéletesen látható, és a halaknak nagyon finom és csábító. Az előbb említést tettem a csali felhajtó erejéről. Hadd mutassak meg egy érdekes dolgot. Jelen pillanatban a 12 mm átmérőjű csilisfahéj ízesítésű pelet van a csali tüskén. Ez a 12-es is abban a pozícióban áll, ahogy az nekünk megfelelő, de hogyha a nagyobb méretű 16 mm átmérőjűt teszem fel, amely kifejezetten nagy falat már, akkor sem kell attól félni, hogy ez teljes előkehozban meglebeg. Próbálom úgy tenni, hogy látható legyen ebben az zavaros vízben is. Jól látható, hogy szépen lesüllyed, illetve olyan kibalanszírozott csaliról van szó, amely optimális pozícióban a metódkosár körül helyezkedik el. Tehát ezek a nagyméretű csalik a nagy testű halakhoz a metódféder horgászat során is tökéletes alternatívát nyújtanak. Nem akarsz lemaradni, mi? Várjál, oda megyek mellé, hogy lássuk, hogy merre vannak a halak. Azért az enyém egy kicsit jó. Hallod? A tiéd még nagyobb lesz, mint az enyém. Hopp, ezt meg itten partra ugrott, majdnem úgy néztelek téged. Parti pocska, mondom. Parti pocska. Ez a kis parti pocska azért nem hagyja magát. Az enyém is tőponty, csak is feje nagyobb. Azt hittem tükörponty, én már megfagyok. Hát a kisebbet könnyű kifog. Aha. Gyere! Kicsi sajt. Ki sem bírom emelni egyedül. Na jó van, egy 20 dekával több. De... Hát nem. 20 vagy 2 kilóval. Én csak 10 pluszosokat jöttem fogni. Jó van. Szeretem a szerénységedet. Mai napi horgászat nem ért még véget, de azért kezd kirajzolódni a nap vége felé az, hogy ez a végszerelék azért csak több halat ad, mint a tiéd, nem? Igen, úgy néz ki. Szerintem ennek egy oka lehetséges, hogy a csali az etetőanyag kupac közepén található. Az én esetemben pedig hát 10 cm-re arrébb, és ez már úgy látszik döntő lehet a mai nap. Meghökkentő, igen, egyébként, hogy ez az apróság ennyit számítson, ugye? Ráadásul te egy nagyobb mennyiségű etetőanyagot tudsz ezzel a kosárral bejuttatni, itt kevesebb a csalogatanyag, és mégis több halat ad. Úgy látszik, a mai nap folyamán csak ez számított, mert ugyanazt a csalit használjuk, ugyanazt az etetőanyagot, ugyanazt a távot dobjuk, más lehetőséget nem látok. A mai nap egyértelmű tapasztalata, hogy a Longcast metódféder kosár több halat adott. Igen, ez így van. Bár azért te sem panaszkodhatsz? Nem is panaszkodhatok. Próbálnád meg. Lasanyikám, akkor hadd szóljon. Dobj egy nagyot. Hajrá! Szerinted, Sanyi, mekkorákat dobálunk? Hát kb. 120-125 méter. Az a minimum szerintem is. De miért kell itt egyébként ekkorákat dobálni? Hát, hogy nagy halat fogja, az csak bentről lehetséges. De most el tudtasz képzelni, hogy leülünk ide magunkba, nincs körülöttünk horgász, és kijebb nem jönne a hal? Sokszor próbáltam rövidebb távon, de eredménytelenül.
Valószínűleg ennek az oka az, hogy a bolyis horgászok, azok nagyon bent horgásznak és beetetik halakat, nem? Igen, ők ahol dobálnak, 150 méter náluk simán megy. Ugyanezt spónba, kobrával megdobálják, és ennyi. Hal egyszerűen be van szoktatva, mi? Igen. Nem jön kintebb nagy testű hal. Évek óta ezt csinálják bolyis versenyen, meg egyszerű horgászatokon is. Hát akkor ezért kellenek ugye nekünk ezek a 4 méter 20-as Longcast botok ide, és megmutatja azt, hogy ezek a botok képesek erre. Mindenféleképpen. Rövidebb botokkal itt nincs mit keresni. Szerencsére ezek a botok fölveszik a versenyt a nagy távolságú horgászattal és a nagy testű halakkal is egyaránt. Igen, ez így van. Másik kapás. Sándor már korábban elmondta, hogy itt egyértelműen a nagy távolságú horgászattal lehet érvényesülni. Megtapasztaltuk azt, hogy minél távolabb dobunk, annál előbb van kapás. Tehát itt tényleg hiába ülünk ezen a partszakaszon alig néhányan, halat csak akkor tudunk fogni, ha megpróbálunk némi túlzásra bedobni a tó közepére. Az is jól látható, hogy mindketten teljesen más dobótechnikát alkalmazunk. Másként juttatjuk be a végszelékünket. Sanyi, te miért pont így dobsz? Vagy mi vált be neked Hát a dobások nekem inkább során? ez vált be, ha erőidő dobok. Neked pedig úgy látom, hogy a lendítéses dobás megy jobban. Igen, mert ugye megállítod, Igen, és nyugalmi akkor helyzetből próbálod meg, erővel dobok. amilyen erővel csak bírod meghúzni a botot, ami ugye jól bírja. Igen, ez bírja. Míg én pedig ugye megpróbálom kihasználni a botnak a teljes dinamikáját, rugalmasságát, és egy ilyen folyamatosan gyorsuló, lendítő mozdulatból próbálom meg a végszeléket bejuttatni. Hát nem panaszkodhatunk, délutánra hihetetlen módon felpörgött a halfogás üteme, bár eddig sem unatkoztunk, de most egyiket a másik után fogjuk fölváltva. Sanyi éppen fáraszt, de figyelj, a másikat is görbíti. 2 halad van? Hát ez már 2 halas lesz. Ne, szia! Várjál, mindjárt segítek. Melyiket fogjam? Ezt. Jó, de ezt nekem számítjuk el majd. Oké, neked írjuk be. Lehet helyet cserélni? Igen, gyere át alattam, jó? És miattad nem tudok horgászni. Húzhatom a haladod. Nem tudom, minek kell ide ennyi hal. Ez most egy X, nézd csak. Ez így pont jó, kézre áll. Kinek mit az eszébe erről? X-faktor. Rátmentem a tiéden. Ember, tönkreteszel mindent. Meg tovább. Elég volt a társaságomból? Igen. Leakadt? Leakadt, Már úgyhogy második halamat engeded, de köszi. Így Minden- soha nem érlek utána. mindent megtettem, de sikerült. Ja, hát ilyen kis piricka kicsi horoga, mit akarsz? Nem tudom, hogy lemarad. Nem túl élni. Menj hátrébb. Na, az előbb is hátrébb mentem. Akkor mentél. Akkor mentem. Wow. Ő sem ma kezdte. Itt egy újabb gyönyörű tőpony. És a következő 10 pluszos hal. Nagy küzdelem volt, de végül én győztem.
halszámláló pohárkáink vannak a kezünkben. Sanyi, mennyi van a tiédben? 3, 6, 9, 12. Nekem pedig 3, 6, 9, 12, 14, 16 darab. Összesen fogtunk 28 darab halat. Igen. És hogyha ugye nem a forgatással lettünk volna az ömében elfoglalva, akkor szerinted mennyit foghattunk volna? Szerintem 40 meg lett volna. Bár azt gondolom, hogy így is maximálisan elégedettek lehetünk a mai napi teljesítménnyel. Csodálatos időben volt részünk, gyönyörű halakat fogtunk itt Óhaton. Mi kellettől több? Minden összejött, tökéletes nap volt. Erre kocintunk majd, legközelebb hol? Ukrajnában persze. Szeretettel várlak téged és az egész stábot. Sanyikám, köszönöm szépen a közös horgászatot. Én köszönöm. Élek a lehetőséggel. Oké, várlak.